magyar modellvitorlázás 1958-ra datálódik a kezdete. Ekkor még ugye nem a rádiótávirányítású vitorlázásról beszélünk, az első versenyt a Lágymányosi öbölbe rendezték, majd egy 10 évet kellett arra várni, hogy a rádiótávirányítás is erőre kapjon, ami mai napig töretlen lendülettel halad az útján. Én azt gondolom, az utóbbi jó pár évtized legnagyobb változása a Micromagic osztály, amit idén sikerült bevezetnünk, hisz eddig csak a hagyományos Naviga osztályok voltak Magyarországon, időnként kikacsingattunk az IOM osztály felé, de alapvetően nem változott semmi. Az idei évben sikerült a Micromagic osztályt elindítani útjára, közel vagyunk a 40 hajóhoz. Azt gondolom, hogy a Micromagic osztály egy olyan osztály, ami a nagyobb tömegek számára is elérhetővé teszi a rádiótávirányítású vitorlázást itt Magyarországon, és elindult egy olyan fejlődés, ami már hosszú ideje nem volt. Balatonellei BL Yachtklub a Balaton egyik legújabb és legkorszerűbb üdülő komplexuma. 160 férőhelyes vitorláskikötővel, fővenyes partszakasszal, kültéri medencékkel, wellness központtal, squashpályával, à la carte étteremmel és 153 apartmannal várja a vendégeket. Az apartman lakások a 36 négyzetméterestől a 100 négyzetméteresig minden igényt kielégítő egyedi felszereltségűek. A BL Yachtklubban került megrendezésre 2009. augusztusában a Naviga BB. A sikeres rendezvény lebonyolítás után pályázunk a jövő évi Micromagic Európa bajnokság megrendezésére. A Lellei Vitorlás Egylet egy 5 éve alakult egyesület. Még korábban a régi Lellei kikötőben vitorlázók egyesülete volt. Aztán amikor ez a kikötő megnyílt, akkor többen átjöttünk ide. A nagyhajós vitorlázás mellett, ami egyébként a mi kikötőnkben, illetve itt az egyesületben a domináns. Szeretnénk, ha megjelennének a gyerekek, megjelennének a gyerektáborok, egy idő után utánpótlás neveléssel szeretnénk foglalkozni. Alapvetően patronáljuk a katamaránoknak a megjelenését tekintettel a helyadottságai miatt, mert ezek a homokos, fövenyes területek alkalmasak arra, hogy meghonosodjon a katamaránozás. És hát ezek mellett nyilvánvaló egy fontos szempont az, hogy mondjuk a modellhajózás is itt otthonra talált. Elkészítettük a világbajnokságra azt a stéget, amely egy irányítóhelyként szolgál, és ahonnan le lehet akár nagy világversenyeket is, modellhajós világversenyeket is bonyolítani. Az infrastrukturális feltételeket azt gondolom 100%-osan sikerült megteremtenünk. Nagy megtiszteltetés lenne számunkra, hogyha 2010-ben Magyarországon itt Balatonlellén rendezhetnénk a Micromagic Európa bajnokságot. Azt gondolom, hogy a helyszín és a rendezőgárda is egy rutinos csapat, hiszen mögöttünk van egy Naviga világbajnokság, ami szintén itt Balatonlellén zajlott. Gyertek és személyesen tapasztaljátok meg a Balaton szépségét és a magyar vendégszeretetet.